télen sem kell lerakni a motort, sőt, ilyenkor lehet csak igazán gyakorolni. Egy motoros oktatáson jártunk. A gyalogos elütések száma a téli hónapokban kiemelkedően magas. Figyeljünk oda rájuk! Szemüveg választásnál fontos a keret, hiszen nem mindegy, hogyan áll rajtunk. Motorozni mindig van ok, hiszen az ember az mindig menne, sietne, szeretné elkerülni a dugókat, szeretne könnyen parkolni. Néha azonban az időjárás az megakadályozza, hogy az ember motorozzon, és hát valóban ilyenkor célszerű átülni autóba, célszerű fölülni a buszra, és viszont az igazi motoros embereknek a téli időszakban, amikor lerakják a motorukat, akkor 2-3 hét után már jelentkeznek az elvonási tünetek, és már tervezgetik a következő évi motoros túrákat, vagy éppen azt, hogy mit újítanak fel a motorjukon, milyen felszerelést raknak rá. De ilyenkor szokott eszükbe jutni a motoros vezetés technikai tréning is, hiszen azt hiszem, hogy Magyarországon egyedülálló módon nálunk télen is van motoros képzés. Gyakorlatilag az oktatóink segítségével fel tudják eleveníteni azt a tudást, ami bennük van, ami esetleg kopott azóta, hogy lerakták a motort, és hát újabb tudománnyal vérteszetik fel magukat. Sajnos a motorozás, mivel egy veszélyes üzem, ezért minden részét folyamatosan gyakorolni kell. Tehát végig kell mennünk minden olyan részleten, amivel kint a motoros találkozhat az utcán. Akár gyorsítással, fékezéssel, kanyarodási technikákról beszélgetünk, tehát minden olyan dologról, de akár még egy-két műszaki paramétert is, néha ilyenkor télen mindig jönnek kérdések a téli motorüzemeltetéssel kapcsolatban. Úgyhogy mindenem végig kell mennünk, amin mondjuk az egyes szinten végigmentünk és megtanultuk, azt már itt a következő tréning szinteken, a gyakorló tréningeken újra beszéljük, átbeszéljük és gyakoroljuk. Van az ember fejébe egy vers, amit ugye mindig elő kell tudni húzni, és olyan egy-egy szó kiesik belőle, és akkor már az egész rendszer össze tud dőlni. Tehát mondjuk egy fékezés folyamatát megbeszéljük az elejétől a végéig. Lehet, hogy nagyjából emlékszik rá, de azokat a kis finomságokra, mi van akkor, ha megcsúszik a hátsó, mi van akkor, ha megcsúszik az első, mikor melyikre kell figyelni. Tehát minden apró pici részleten vissza végig kell mennünk ahhoz, hogy a vers az tavasszal szépen szóljon. Na, csak is kizárólag a mi motorjainkkal lehet részt venni. Ennek kettő oka van. A motorok azok úgy vannak előkészítve, hogy azok problémamentesek, másrészt úgy vannak felcsövezve, felszerszámozva, védőfelszereléssel ellátva, hogy ha valaki bukik, ami ugye előfordul egy ilyen tréningen, akkor a motoros sem sérül. Tehát nagy valószínűséggel ezek a csövek, ezek megvédik a bukás során a motorost is, és természetesen a motorba is kevesebb kár esik. A tréning minden része szól egy picit a balesetről, mert minden gyakorlatnál elmondjuk azt, hogy próbálunk plusz tartalékot is képezni a zsebedben. Mert ugye amikor jön az a szituáció, amit meg kéne oldanod, akkor nagyon fontos, hogy legyen mit elővenned. Ha ott állsz üres zsebbel, akkor az ember széttárja a kezét, és történik, ami történik. Viszont ha vannak eszközök a zsebedben, és tudod, hogy mikor melyiket kell elővenni, és azt elő is tudod venni, és tudod is használni, minél több ilyen eszköz van a zsebedben, annál jobban fel vagy vértezve egy-egy adott helyzetben, tehát lehet, hogy több dologhoz is tudsz nyúlni ugyanabban a szituációban. Mondom, hogy ez ismerni kell őket, meg tudni kell azonnal használni. Mindenképpen jó, tehát bármikor érdemes eljönni, akár évközben is azért, mert mindig olyan újabb dolgokat hallhatunk, vagy mondanak el a kollégák, ami hasznos lehet a motorozás közben. De hát különösen ez a tavaszi időszak ez azért előnyös, hogy az ember egyből úgy ül a motorra, hogy amíg egy kicsit megkopott, azok újra visszajönnek azok a dolgok. Nem véletlen talán, hogy a rendőrmotorosok is ilyenkor tréningeken vesznek részt, és hát próbálják frissen tartani a reflexeiket és a motoros tudásukat. Nagyon sokan jönnek rá arra, hál' Istennek, az első tréningekre, hogy mennyi munkát, mennyi időt kell ebből belefetszölni, és próbálnak minél többet menni. Tehát van olyan, aki télen rendszeresen viszont, tehát van, aki télen nem egy tréningre, hanem 4-5 tréningre eljön egy télen, hogy tavasszal még többet, még előrébb tudjon lépni. Ez egy folyamatosan felépülő folyamat, és ebben nagyon sok lépcsőfok van. És ha rájön valaki arra, hogy minél többet csinálja, annál magasabb lépcsőre tud feljutni, mondom, vannak, akik télen több lépcsőfokot is szeretnének megtenni.
Idén sajnos már 11 halálos kimenetelű gyalogos balesethez vonultak ki a különböző hatóságok munkatársai, míg tavaly azonos időszakban 7 ilyen esetet regisztráltak. Ezek az adatok is azt mutatják, hogy a téli időszak a gyalogosok közlekedésére az átlagosnál is nagyobb kockázatot jelent. A balesetet azonban gyakorlatilag minden esetben emberi mulasztás valamilyen szabályszegő magatartás okozza. A gyalogosok természetesen sokat tehetnek annak érdekében, hogy ne váljanak közúti baleset áldozatává. Például megfelelő körültekintést követően haladjanak át az úttesten, és csak azokon a helyeken, ahol elsőbséggel rendelkeznek. Haladásuk legyen folyamatos, soha ne lépjenek az úttestre féktávolságon belül, vagy ha a jelzőlámpa tilos jelzést mutat. Továbbá ügyeljenek az észlelhetőségükre, ne álljanak takarásban, és viseljenek feltűnő színű ruházatot, illetve védőmellényt. A KRESZ a gyalogosok részére előírja, hogy lakott területen kívül éjszaka és korlátozott látási viszonyok között a láthatósági mellény vagy ruházat használata kötelező. A fényvisszaverő eszközök használata életmentő lehet lakott területen belül, azokban az esetekben is, amikor az nem kötelező. A láthatósági mellény mellett, vagy a helyett a nem sötét színű, jól látható hétköznapi ruházat viselése is sokat jelentett egy baleset bekövetkezésének megelőzésében. Nem árt tudni, hogy kedvezőtlen időjárási körülmények között a gyalogosok általában nem elég körültekintőek, és kevésbé figyelnek a közlekedés más résztvevőire, hiszen a kellemetlen időben mielőbb célhoz szeretnének érni. Ebből adódóan a járművezetők mindig fokozott figyelemmel és a sebesség csökkentésével közelítsék meg a kijelölt gyalogos átkelőhelyeket, buszmegállókat, valamint azokat a helyeket, ahol fokozottan kell számolni gyalogosok megjelenésére, figyelmetlenül az úttestre lépő gyalogosokra. Ezért is nagyon fontos, hogy a járművezetők mindig az időjárási, látási és útviszonyoknak megfelelően vezessék gépjárműveiket, próbáljanak meg fokozatosan alkalmazkodni a látási és útviszonyokhoz, tekintettel az éjszakai látási viszonyokra, az esetleges ködös, csapadékos időjárásra. Az előzési szabályok megtartásával, a sebesség csökkentésével és nagyobb követési távolság tartásával megelőzhetőek az erre az időszakra leginkább jellemző gyalogos elütések. Lassabb, körültekintőbb, előrelátóbb vezetéssel meg lehet előzni az ilyen eseteket, még akkor is, ha azt a gyalogos figyelmetlensége idézte elő. Látásunk megóvása érdekében elsődleges szempont a megfelelő szemüveglencse kiválasztása. Azonban komfortérzetünket nagy mértékben befolyásolja, hogy a szemüveg másik oldaláról nézve hogyan festünk, mások mit látnak, amikor ránk és szemüvegünkre néznek. Fontos a szemüvegkeret kiválasztása. Hát egy jó szemüvegkeretnek először is nyilván az átlagos utcai felhasználó szempontjából divatos kell, hogy legyen, kell, hogy tetszen magának a ismerősöknek, családtagoknak, barátoknak, de szakmai szemmel is több kritériumnak eleget kell, hogy tegyen egy jó szemüvegkeret. Mindenféleképpen figyelembe kell venni az ajánlás során az arcnak az anatómiai adottságait, tehát hogy olyan keretet válasszunk, ami megfelelő stabilitással bír, az orrnyerge jól fölfeküdjön, a szára hossza elegendő legyen, ezáltal azt a szemüveglencse korrekciót, amit a paciens igényel, ezt stabilan tudja hordani, tartani. Alapvetően léteznek műanyag szemüvegkeretek, most egyre divatosabbak és egyre nagyobb számban, de ezzel párhuzamosan nagyon régóta vannak a fém szemüvegkeretek. Itt a választásnál azért kicsit eltérően működik ez a két fajta szemüvegkeret. Én jelen pillanatban egy műanyag szemüvegkeretet hordok. A műanyag szemüvegkereteknél igazából két lehetőség van. Az, hogy ez az orr támasz rész, ez vagy jó valakinek, vagy illeszkedik az anatómiai adottságaihoz, vagy nem, ezen nem tudunk állítani. Műanyag szemüvegkeretnél a szemüvegszáraknak az összeállását, az összetartását tudjuk beállítani, illetve az előbb, ahogy mutattam, a szemüvegszára hosszát. Egy fém szemüvegkeretnél lehetőség van az orr támasznak a beállítására is, tehát itt jobban figyelembe lehet venni az illető szemüveglencseviselő anatómiai adottságait. Természetesen itt is a szára hosszát be tudjuk állítani, illetve tudunk egy kicsit szűkíteni vagy tágítani, attól függ, hogy a valakinek a feje szélesebb vagy keskenyebb. Mindenféleképpen azért a szemüvegkeret méretnél az arcnak a formáját figyelembe kell venni, a szemek közötti távolságot figyelembe kell venni, már csak azért is, hogy optikailag helyesen elkészíthető legyen egy szemüveg.
Noha a szemüvegeseknek egyáltalán nem okoz gondot a mindennapokban szemüveget viselni, sportolás közben a legtöbben mégis leveszik azt. Ez óriási hátrányt jelent, hiszen egy jócskán csökken a látásélesség, pedig manapság már kitűnő sportszemüvegek kaphatók, melyekkel kiküszöbölhető ez a probléma. Akinek nincsen sportszemüvege, hanem hagyományos úgynevezett utcai szemüveget visel, lehetőség van arra, hogy a szemüvegszár végére egy szilikonos szár véget rá lehessen húzni, rá lehessen tenni, és akkor ez már egy stabil pozíciót jelent a szemüveg viselőjének az arcán. Vagy léteznek úgynevezett sportzsinórok, amiknél szintén a szemüvegszárra fölerősített, fölaplikált technika segítségével, aztán a szemüveget felvéve gyakorlatilag hát be lehet állítani a szorosságot, és onnantól kezdve az is már egy teljesen stabil szemüvegviseletet tesz lehetővé. A kisgyermekek még nem tudnak vigyázni szemüvegükre, éppen ezért náluk kifejezetten fontos, hogy stabilan álljon a fejükön. Játszanak, birkóznak, szaladgálnak, és ez önmagában egy összeütközés során mondjuk lerepülhet a szemüveg a fejről, a szemüveg sérülést okozhat az arcon, a szemüveg, ha lerepül, akkor összetörhet, tehát maga a szemüveg is megsérülhet, a lencsék összekarcolódhatnak. Mindezek elkerülésének az érdekében ajánlatos és hát lehetséges is ezekkel az eszközökkel stabillá tenni a szemüvegviselést, és akkor nem esik le a fejről a szemüveg, és nem okoz sérülést a viselőjének.